Szeretem a családomban, hogy megértőek és el tudok velük beszélni mindenféle témában, őszinték velem és megnyilvánítják minden érzelmeiket felém. Szeretem, hogy ha bármi rosszat csinálok, megfednek. Szeretem a családomban, hogy a konfliktusokat hogy jól tudjuk kezelni a családba, és ha bármi bajunk van egymással, meg tudjuk beszélni emberek módjára. Szeretem a családot, hogy biztonságot ad, mindig van, akihez lehet fordulni, ott van anyukám, apukám, mindig jönnek, hogy na, van csaj, meg jó a pálya, és ez jó érzés. Szeretem, hogy törődik valaki velem, mert szerintem mindenkivel a család törődik elsősorban. Utána a barátok. Nincs sok közös programunk, az igazat megvalva. Hát ilyen csendes viszony van köztünk. Mi hárman vagyunk testvérek, fiúk, de nem nagyon van ilyen szóbeszéd egymás között, ilyen nagy beszélgetések, inkább ilyen szavakban. Ilyet például nem kérdeznek, hogy vagy, hát ilyen nincs is nálunk. Inkább ha valami kell, akkor segítünk egymásnak, azt ennyi. Együtt karácsonyozunk, szoktunk együtt főzni, együtt takarítjuk az udvart, ha úgy van, ami abból áll, hogy én lenyírom a füvet, lemosom a kocsit, és apám röhög. Akkor nyaralni már rég voltunk együtt, amivel a szüleim dolgoznak. Ha feleséget választok, akkor azt egy egész életre választom, majd nem úgy, mint a szüleim tették. A gyerekeimet talán kicsit szorosabbra fogom fogni, mert az én tanulmányi eredményeim is azért ilyenek, mert talán nem eleget figyelmeztetnek, de csak anyukám dolgozik egész nap, apukám is. Én a családomban talán több programot fogok szervezni, így a szabadidőmben. Többet fordítok majd a gyerekeimre, több időt. Jól vagyunk nevelve, és hát tisztességesen éljük a kis világunkat. Iskolázottak vagyunk, tehát nincs sok változtatni való. Talán többet együtt lenni, közös programok, szabadidőben. Miben nyilvánul meg, hogy nincsen családjuk a gyerekeknek? Hát legfőképp abban, hogy maga a családi háttér is olyan hátrányos helyzetű. Tehát vagy nincs egy szülő, vagy egyik sincs, és csak nagyszülők vannak, illetve van olyan, hogy mind a két szülő ott van, viszont vagy alkoholista, vagy drogfogyasztó, vagy 8 és 10 közötti gyereket szül általában, és azért nem is tudják felnevelni őket. És ezt tartják a legjobb megoldásnak, hogy gyermekotthonba adják. Illetve a gyermekotthonba ugye még azért is kerülnek be a gyerekek, mert magatartásbeli problémáik is vannak. Emellett. Aztán milyen céljaik vannak a gyerekeknek, mesélnek egyáltalán célokról? Hát hosszú távúra soha. Igazából a rövid távú cél általában az szokott lenni, hogy mindenki kikerüljön onnan. De hosszan soha nem szokott lenni. Senki nem tudja, mit akar csinálni. Csak a szökés a cél. Igen. Meg annyit tennék ehhez hozzá, hogy sajnos a lányok abban látják a kiutást, hogy 18 éves kor előtt szülni akarnak. És akkor áthelyezik őket. És hogyan érzik magukat a környezetben, amiben vannak, elégedettek vele? Hát a mi csoportunkban az esetek többségben inkább azt mondja, hogy jobb az utcán, mint ott bent. Ennek olyan okai vannak, hogy nincsenek megelégedve a nevelőkkel, aztán a szobatársaikkal egymás szekrényét feltörik, minden cuccukat a kis táskával magukkal hordoznak, meg a testi fenyítés így egymás között, a gyerekek között az ilyen napi szintű kb. Meg hát magán az épületen belül is viszik a cuccukat mindenhol, tehát még a WC-re is táska, pénz. Meg ilyen dugi dohányzásért megvonják mondjuk a kimenőt, vagy ezért is fizetniük kell, az ablakokon alapból rácsok vannak, és ezt elég nehezen viselik, főleg akinek mondjuk kint van barátja vagy barátnője. És milyen gyakran mehetnek ki?
napi szinten, pár órára, illetve hétvégén. És milyen kezelni őket? Hát nem könnyű. Ez attól függ, hogy milyen napjuk van. Nagyon észre lehet venni, amikor oda megyünk a csoportos foglalkozásra, hogy most milyen játékba vagy milyen feladatba kezdjünk bele. Ez tényleg nagyon-nagyon észrevehető rajtuk. Már ez ilyen lelki állapotuk is kb. Hogy ránk néznek. Hát például, ha megvonás van, akkor abszolút nem lehet velük mit kezdeni. Tehát akkor mindenki ideges, és ennyi. És elég agresszívak. De hogyha jó kedvük van, akkor akármit, tényleg. Meg ők mondják, meg tovább ott vagyunk. Ez tényleg az ő hangulatoktól függ, nagyon változatos. És mennyi idő volt, míg befogadtak titeket? Ez is emberfüggő szerintem. Van, aki már első alkalommal, van, aki csak most, egy hónap után, másfél lassan. De mondjuk ez nagyon megosztik, mert mindenkinek van, aki a kedvence, és akkor vele van. Igen. Tehát most valakivel elsőre én így nagyon jobban voltam, és a többiek nem kedveltek, de most már vele is. Tehát ez nagyon változó. Az első szimpátiad már alapból meg volt, a fiúknál és meg a lányoknál is. Meg ki az, akivel, és akkor végig veled van. Van, aki a mai napig nem fogad el, mert ellenséget lát, vagy azt gondolja, hogy én oktatni akarom, vagy tanítani. Nem tudja elfogadni, hogy azért vagyok itt, vagy nem hiszi el, hogy azért vagyok itt, mert magamtól elszántam volna. Mindig ez a pénzkérdés, Igen. amúgy. Hogy mennyit kapunk ezért. És aki nem fogad el titeket, az úgy senkit nem fogad el, vagy ez csak ilyen egyes személyek ellen irányul? Hát egyes személyekkel leginkább. Mert például van olyan, akivel én nagyon jobban vagyok, a Beát meg például nem kedveli, és fordítva is. Ez fordítva is megvan. Tehát általában azt veszük észre, hogy a személyiséget keresik. Tehát ha érez benned valami hasonlót, akkor veled van jobban. Ha nem érez, akkor annak annyi, akkor ott nem lesz. És nagyon jó érzékeik vannak, és nagyon jó emberismerők. Tehát így első látásra így beléd látnak. Nagyon. Elemeznek mindig. Folyton. Nem tudsz hazudni, meg akarsz sem, de tényleg. Oda mész eladod, hogy jó kedven van, 5 perc múlva tudják, hogy ez nem igaz. És milyen gyakran jártok oda? Hetente egyszer. Sajnos. Lehetne több alkalmat is kihasználni, csak másnapokon ilyen szakkörökön kell részt venniük. Amiken persze a többsége nem vesz részt, de a nevelők azt mondták, hogy kapunk egy napot, aztán ennyi. De ők is szeretnék, hogy többet menjünk, mert az, valamilyen szinten azért pozitív hatással vagyunk rájuk. Mert például azokon a napokon egyes gyerekek nem szöknek meg, mert megyünk. Tehát vannak ilyen dolgok. Tehát ez már hatalmas áldás, tényleg legalább aznap nem szokik meg, vagy aznap nem üti ki magát. Igen. Mert várják.